Bízd rá magad az innovációra, és élvezd a sikert. Real Madrid és Hankook Tire. Együtt a győzelemért. Bízd rá magad, Hankook Tire. A Real Madrid hivatalos partnere. A Total Car erőmérő következő autója, ez az RX-8-as Mazda, amiben nem meglepetés, egy Wankel motor található. Egy ilyen dugattyú, idézőjeles dugattyú hajtja ezt az autót, amiből 2 található az autóban. Mint a legtöbb Mazda RX-8-as, ennek sem volt problémamentes az előélete. Amit a kezemben fogok, ez már egy korábbi dugattyúja, az eredeti motorja egy motorfelújításon esett át, és most egy pár tízezer kilométerrel ezelőtti felújítás eredményét látjuk. Milyen autó ez a Mazda? Elég érdekes kísérletezés ez a Wankel motor, mindig egy örök ígéret volt, talán igazából sosem forrott ki, most is vannak még tervei vele a Mazdának. Ennél az autónál azért kijött minden olyan probléma, amit láthatunk, habár egy nagy teljesítményű és kis tömegű motort kaptunk, az autó összességében véve nagyon kellemes. Hogy mitől is jó ez az autó? Például itt van egyből a motorháztető, alumíniumból készült, nyilván azt is jelzi, hogy egyből nagyon könnyű. Maga a motor is egy egyszerű, kicsi darab. Itt, ha nagyon kellene keresnünk, valahol ott a mélységben, a generátor alatt találjuk a 2 tárcsás motort. Látszik, hogy egyből az első tengely mögé került, rendkívül mélyen van, és a súlypontja is nagyon jó. Összességében a vezethetőségnek semmi nem szab határt, nagyon jó megoldások vannak. Például nézzük egyből az utasteret, ott is az ülések nagyon mély pozícióban vannak. Egy olyan ajtó megoldást találtak ki, ami a Mazdánál nem szokatlan, mondhatnánk 4 ajtós, de ők sokszor rear access panelnek nevezik. Van egy további ajtó, amin a hátsó 2 ülés elérhető. Így egy nagy nyílásunk keretkezik, de nem veszít a merevségéből jelentősen az autó. Szóval ez is ott van a szeren. Természetesen hátsó kerékhajtású, kiviteltől függően 5 vagy 6 fokozatú váltót kapott az autó, ebben a példányban 6 fokozat van, és a kompakt méretei, a jól összehúzott nehéz súlyú elemek is mind azt adják, hogy az autó nagyon jól vezethető. Talán az egyetlen fájó pontja az a motorja, amivel azért elég sűrűn adódnak problémák, és némi tudást, hozzáértés is igényel a használata. Essünk túl a fájdalmas részeken. Hoztál nekünk egy kamrát, ami egy klasszikus autóban a henger, ez az autó sajátja. Miért volt szükség ezt kicserélni? Azért volt szükség kicserélni, mert ezt az autót 100 000 kilométerrel vettem, és ekkor már 3 banános dobozban kaptam mellé a motorját, és az a szerencsétlen pillanat volt, amikor Magyarországon éppen senki nem foglalkozott hivatásszerűen Wankel motor felújítással. Emiatt aztán szóba sem jött az, hogy ezekkel az alkatrészekkel legyen összerakva új tömítésekkel egy motor, hanem végeredményben Angliából rendeltem hozzá egy komplett motort, mert az egy járhatóbb és biztosabb útnak tűnt. Spoiler, nem lett az, de akkor meg jó ötletnek tűnt. Ha ezt ismerted, mi fogott meg az autóban? Miért választottad mégis? Én annó beültem egy MX-5-be, egy jó címbora révén, és akkor eldöntöttem, hogy nekem kell egy hátsó kerekes autó. Csak mire összejött az, hogy legyen hova tenni és legyen miből megvenni, addigra már nem 2-en voltunk, hanem szerencsére 3-an. És akkor így ezt szerint kezdtem el keresgélni, mindenképpen hátsó kerekes szerettem volna, mindenképpen valami normális sper vagy hasonló differenciálmivel. És végül kikötöttem ennél, amit először nyilván én is próbáltam magam lebeszélni róla, de úristen, ebben Wankel motor van. Aztán ütköztettem azt, hogy mire szeretném használni. Végig gondoltam, hogy arra ez alkalmas lesz, és arra jutottam, hogy igen, mert ha a rémhírek beteljesülnek, és csak 60 000-et bír benne egy felújított motor, az az én tervezett felhasználásom mellett akkor is 10-12 év, 12 évente pedig belefér egy motorfelújítás. Hoztál nekünk egy érdekes diagramot a motorfelújítást követő kompressziómérésekről. Miért van arra szükség, hogy valaki figyelje a kompressziót egy RX-8-ason? Szükség talán azért van rá, mert ebből kap legjobban információt arról, hogy a motorjának az állapota éppen hol tart, mondjuk azt, hogy egy ilyen élettartam görbén. Ez legutóbbi, ez idén februári, tehát mondhatni az idei szezon előtti mérés tartja a kezdetekkori
nem túl jó. Kompresszióértéket, de ez legalább konstans, és azóta is ugyanott tart. Mentünk is egymás mellett 12 000 kilométert futott gyári motoros autóval, és ugyanazt a végsebességet el tudtuk érni, hiszen hát ugye a teljesítményre leginkább ott van már szükség. Ez azon érződik, hogy ennek már gyengébb a kompressziója, mint amit a Mazda minimum értékként megadott normálisnak, hogy melegen nehezebben indul be a jármű. A tippelést nem hagyhatjuk ki, de nagyon nehéz helyzetben vagyunk szerintem mindketten, én aztán főleg, neked biztos nagyobb a típus ismereted, meg hát érzed, hogy megy az autó. Itt a végsebességgel már mondtál egy példát. Mi a tipped? Azt gondolom, hogy ha 190 fölött lesz, akkor már örülni fogok. Itt ugye az autóvédelmével el kell mondani, hogy a Mazda nagyon sok mindent kumantott erre a motorra teljesítményre. Először azt mondták, hogy 250 lóerő, aztán végén 231-et mertek bevallani. Soha nem tudott annyit. Én úgy gondolom, ha 190 fölött lesz, akkor örülök. Ha alatta, akkor nem örülök, de mindegy, mert végül is megy. 190-et mondtál. Én kevésbé vagyok optimista, én akkor azt mondanám, hogy 185, egy kicsit alá tippelnék. Motornak gyönyörű hangja volt, de ennek ellenére ismerjük ezeket az előjeleket. Igen. Nézzük meg akkor, mit tud a padon. Jó. Megvolt a mérés, gyönyörű hangja van az autónak. A leszabályzás olyan 9000 környékén van, és hát ugye a Wankel hangja az talán még egy kicsit ezt megszorozza. Amit az görbék mutatnak, az érdekes. Ugye az előbb megbeszéltük, hogy mit tud kompresszió szinten ez a motor. Látszik sajnos, hogy a teljesítmény az a 184 lóerőnél tetőzött, de ez a fordulatszám, az 6750, az lényegesen alacsonyabb, mint a gyári. Hegyek, völgyek között zakatol itt is a teljesítmény és nyomatékgörbe. Sajnos látszik, hogy ez nem olyan ideális kristálytiszta, mint ami az ember elvárná, de a mértékéből én úgy veszem észre, hogy ez nem az az érték, amikor már ezt éreznénk a vezetésen, hogy megtorpanna, vagy nehezen menne az autó. És elég korán lehetett terhelést adni a motornak, tehát maga a rendszer szabályzás az nagyon a helyén lehet, nagyon alacsony fordulatról lehet ezzel a motorral már gyorsulni. Én ezt látom, mit szólsz hozzá? Hát igen, a Wankel motor karakterisztikájából fakadó görbéket nagyjából látjuk. Ott a közepén azt a kis púpos tevét, azt nem teljesen tudom mire vélni. Van egy rakoncátlankodó mágnesszelepem, melegen nem mindig jól teszi a dolgát. Ez a jármű is ugye 16 éves, úgy nagyjából mostanában kezdenek ezek a mágnesszelepek itt ezekben elpusztulni. Nyilván rettenet meleg van a motortérben, ahhoz képest azt gondolom, hogy jó, hogy ezek 16 évet elmennek, de most már nyilván ezek kezdenek halálozni és cserélgetni kell őket. Mindenképp jó. Nagyon köszönöm, hogy elhoztad nekünk ezt a gyönyörű autót, és én azért azt gondolom, hogy ezzel a teljesítménnyel sincs sok probléma. Együtt lehet vele élni, lehet vele haladni. Köszönjük még egyszer. Köszönöm szépen. Erőmérő sorozatunk következő autója, ez a Polo, Volkswagen Polo 9N 1.9-es PDT-DI motorral. Mindössze 494 000 kilométer van benne, és a tulajdonosa imádja. Úgy érzi, hogy talán az összes lóerő megvan benne, ha te is kíváncsi vagy rá, iratkozz fel a Total Car YouTube csatornájára, és nyomd meg az értesítési ikont.